nagyon szívesen odaadom, látjátok, itt nincsen elkerítve semmi, teljes mértékben be lehet egész nyugodtan menni, hogy nem fogok elfutni. Még egyszer nagyon rosszul értettem a nevét, meg a rangját. Nem tudom, rangom nincsen, rendfogtatom a nehéz szó, hogy személyozom a hát egy részemre. Jó, akkor a videóban egyszer mutasd meg, hogy a bíróságon majd tudja menni, hogy jelen pillanatban itt nincsen kitáblázva az, hogy bemenni tilos. Legyen szíves nekem, köszönöm szépen. Jó, nincsen kitáblázva, hogy bemenni tilos. Simán bementünk. Legyen szíves velem egy picit jó. Majd mindjárt, jó? De most én beszélgetek, és megtiszték azzal, hogy jó, és az urakat videózott fel, most már légy szíves. Hello. És akkor szeretném megkérdezni, hogy miért nincsen kitáblázva az, hogy az építési terület, és a kerítésen belül meg nem mentünk. Tehát akkor hadd mutassam meg még egyszer a videóban, hogy itt az történik, hogy itt nincsen lezárva semmi, konkrétan a kerítésen belül nem mentünk, hanem ott voltunk, ahol jelen pillanatban áll az úriember az ászlóval, az még teljesen a kerítésen kívül van, nincs egy tábla, picit távolabb megyek, akkor látsz, hogy nincs egy tábla, kirakva ide, hogy bemenni tilos, hogy nem lehet elmenni. Mondunk, hogy tegyen, vagy ne tegyen, azt legyen szíves. Én majd elgáltam, amit szeretnék. De rendőri intézkedés alá van vonva, uram. Oké, rendben van. Legyen szíves. Oké, maradjon meg, mert nem jó a memóriám, oké. Okay. Jó, 28-87-es jelvészre volt még. Azt szoktam, köszönöm. És arra azért szeretnék uraim utalni. Megkérdezni neked, hogy miért van az, hogy ennek felszoktak, hogy jöjjek ki, majd szemben a hátulról egy másik rendőr, meg menjek vissza. Tehát akkor most ilyenkor a szerencsétlen állapot, hogy kinek a szavára kell hallgasson. Három rendőr, aki azt mondja, hogy fáradjak ki az a területről. 20-an integetnek önnek, rendőr úr! Ilyenkor mi van, kedves uraim? Hogy a parancsolók szemben, hogy én menjek vissza, meg intézkedés alá akarok vonni, meg ennek ott azt mondja, hogy menjek ki. Akkor mi van ilyenkor? A parancsolók szava dönt. Felkérlek a rendőrök, hogy menjek ki. Üdvözlünk mindenkit! A civil mozgalom kettes számú videó. Akkor menjünk vissza oda, ott van az intézkedés. Szerintem mondhatod, akkor... Oliver, intézkedés alattál, befejeztem el a kommunikációt. Kommunikáljon az intézkedő rendőrrel, megkérem. Jó, és a felesleges szófecsérést, meg eszközt adtál, hogy bár, fejezze be, nincs helye. Törvény harmára szól, hogy kérdeznek öntől. Jó, szófával befejeznek, köszönöm szépen. Szakcíva, telefonszak, jövök, jó, személyes körülmények vonatkozóan szeretnél gyakorlatot tenni. Igen, szeretnék gyakorlatot tenni. Ezt az előbb nem is kérdezik, hogy kérdeztek meg ráadásul. De én most kérdezem. Szuper. Végre egy olyan ember, aki meg. Maximális, hogy mit gyertek már ki ti is! Megkérdeztek az előbb, hogy szeretek-e ki van, aki nyilatkozott tenni az előző szabálysértési bírságnál? Nem. Csak egy pont kezembe nyomták a... Végül, hogy ez van. Ne, Dankó Tamás. Rendőr úr, volt olyan becsületes, meg minden, és megkérdeztek, hogy kívánok meg. A Dankó bor az egyébként jó? Ez pedig dicséretnek számít. Ott állnak kint büszkén a kedves DK-s madaraink. Azért azt még mindig szeretném úgy tudni, hogy miért nincsen szabályosan kitáblázva az építési terület, ha végignéztek, sehol nincs egy tábla, egy építési terület, valamint a kordonon belőre nem mentünk. Tehát ugye ez majd fog látszani a videón, ezt a bíróságon is fogják látni, hogy egyszerűen se kitáblázva nem volt, se felhívva nem volt a figyelem, és amikor a kedves kollégáik megkértek, hogy fáradjak ki, akkor a parancsnok rossz hiszeméllyel szembefutott velünk, és arra utasított, hogy fáradjunk vissza arra a területre, ahol tartózkodni igazából szabályos. László úr, tartsd el! Nem maradj! Hol
mondanék, négy ember, az túl legyen szület. Megkérdeztem, szeretném a személyi körülményre vonatkozóan nyilatkozatot tenni, azt nyilatkozta, hogy igen. Ne tegyék be helyen, de igen. Munkahelyen? Diák? Munkahelyi meg címe? Nem zavar, és videózzák, és jogokban itt lenni. Uram, jogában az intézkedés jogunkban el videón rögzíteni, így van? Én ezt értem. Akkor ezt ne hátráltad, ezzel jogomat szeretnék élni, jó? Az intézkedésem nem mögül akár. Akkor most én fogom is itt tartjam ennek a szemben a telefon, szerintem így egészséges. Címét kérdezem, és akkor végzünk hamarosan, jó? Jó. Ha szeretném megadni. Ezt most nem tudom fejből. Jó, akkor kihúzunk, jó? Szabásért is elkövetését elismered? Azt nem. Ezért nem ismeri el. Akkor, hogy ön nyilatkozta, ezt legyen szíves aláírni kell, jó? Elbírálás alatt aláírjuk. Jó? És, bocsánat, a... Szerintem, hogy ez miért nem kérdeztek, hogy elismerem el a nyilatkozatomat, vagy nem ismerem el? Nem kérdezte, az a bajom, ott nagyon sajnálom, befejeztem, fordulj az intézkedő rendőrhöz. Még egyszer nektek ezzel legyen szíves, mert szemben sem fogom befelelni. Forduljon az intézkedő rendőrhöz. De meg, az a fordulj oda. Tehát ezt még egyszer ne. Nagyon sajnálom, hogy ott van a videóban. Nagyon sajnálom, hogy nem. Meg az alapvető tiszteletet, jó, mert nem a segélybe húzott ki. Mondom, nem a segélybe húzott ki. Bár úgy lesz, legyen szíves is, jó? Mert szerintem normális volt. De elvárom, és megadom, el is van. Megadtuk, nem? Önnek sem problémát, ha kapitán, azért jó, nekem jelenleg jó parancsnokok, magával szemben szabásértési folyamat is fog készülni. Jó? Uram, és azt milyen címen azt elmagyarázsz? Igen, helyszínbiztosítás szabálynak meg se. De milyen helyszínbiztosítás? Hol van egy biztosítva ez a helyszín? Szabó, majd ott, ahol az illetékes hatóság ezt a jogával. Az illetékes szabásértési hatóság beidézi, erről velem. Arra parancsolták, velem. Jó, ha mégis van, Teve utca 4-6. A kerítésen belüli rész. Parancsolj. Elmondtam. Oké, okay, nincsen ki kitáblázás. Uram, nem én vagyok az építési hatóság. Jó, de akkor honnan kéne tudnom nekem, hogy az lezárt. Uram, ott elmondta Kornó úgy őrség, hogy milyen vagy a területet. Kifelé meg vissza a... Nem, én nem vissza, csak azt mondtam, hogy elkövet a szabásértés. De ez már felesleges. De uram, bármi kérdésük van. Elmondtam. Úgy őrség, előttem. De bocsánat, amikor nekem elmondta, biztos, de hadd mondjam még, demokrácia jogom van elmondani. Mondja. Na mi nem? Akkor majd megyek én, és sétálok arra. Na, elmondom. Akkor is elmondom. Hogy a faszé nincsen kitáblázva, és én nincsen kitáblázva, közölte vele. Menjük arra, akkor jó. Jövök mindjárt. Szóval, nincsen kitáblázva, nincsen kitáblázva. Építési terület, sőt, ki van téve a kivitelezőnek a neve, címe, értesíthetősége. Tehát ez nem felel meg egy lezárt építési terület. De igazán a munkámat, fogalmazza meg ön az expozíját másokhoz. Na jó, de egy pont úgy néz ki, hogy kekeckednek a tűnkepelőkkel. Azt, hogy mi megnézzük, hogy itten hogy haladnak ezek a munkálatok, vagy éppen mi van a parlament körül, hogy ott is terveznek-e valamilyen munkálatot, és bemegyünk egy olyan területre, ahol be lehet menni, mert semmi nem tiltja, semmi nem akadályozza. Innentől nem értem a rendőrségnek az intézkedését. Nem szokta érteni szabályosan. Hát a rendőrségnek kéne először tisztában lenni a jogszabályokkal. Semmi törvénysértőt, semmi erőszakos dolgot nem követtünk el. Addig, míg egy demonstráció, gyülekezési törvény hatálya alá tartozó demonstráció békés, onnantól a rendőrség. Igazából az igazság, hogy itt kellett volna állni a kettő darab rendőrnek, de nem álltak itt, ezért nem tudta figyelmeztetni, hogy nem lehet bemenni, úgyhogy egyértelműen ez az egész nem fogja megállni helyét. Úgyhogy igazából
mindenkinek tudni, hogy se tábla nincsen, se elkétve nem volt, úgyhogy ez az intézkedés nem volt jogos, és nem is lesz ebbe szabálysértési érsek, ezt én garantálom. Persze, vagy ha lesz, akkor meg a bíróságig megyünk, de azt gondolom, hogy nem fog elmenni a bíróság. Azt még megmutatnám, hogy gyalog mekkora hely van, bocsánat, odáig csak szeretnék elmenni, ez meg jogom van, hogy itt konkrétan, tehát itt konkrétan gyalogosan be lehet menni, de nem kívánok bemenni, mert még egyszer meg kívánok büntetni. Uram, ideig jöttem, mert nem megyek be. Nem fogok bemenni. Nem, hogy baleset érjen, mert azt is ránk fogja. Megsérült, felakad a kolláton, felakad a törme, vagy bármi. Nem megyek be, bocsánat. De az az építkezési vállalkozó felelőssége. Tehát itt van egy fél méteres hely van, nem, 45-50 centis hely van itt körülbelül, illetve ott is be lehet menni. Tehát ugye, és amúgy se tábla, azért megmutatom még egyszer, hogy innenkedő semmiféle tábla nem jelzi azt, hogy itt konkrétan egy elzárt terület, és ezért kaptam szabálysértés, ezért mondta a rendőrség intézkedés alá, és ezért fognak elméletileg gyakorlatilag egy szabálysértési bírságot kiszabni, mert egy el nem kerített területen, ahol még figyelemfelhívás nincsen, hogy magánterület, oda besétáltunk, ahol simán civilként a közterületről bármiféle akadály nélkül be lehet ide sétálni. Úgyhogy ez egy megint olyan dolog, ami azt gondolom, hogy simán nyerhető ügy. Tehát, hogy ez szerintem ennek az ügynek meg első kéne jutni az első fellebezésnél, meg egyet nem értésnél, ugye ez azért ki fog derülni, de ez a videó is bizonyíték arra, hogy ebben illetve a Patrik Kolkoromer üzeni, hogy éljen a Viki hadnagy, ezt majd egy lényeges átadom neki. Mondjak el, igen? Hogy a tüntetés, ez a demonstráció végig békés volt, ezt a rendőrök, illetve a rendbiztosok se cáfolják. Békés volt a tüntetés? Mindig. Innentől egy békés tüntetésen szabálysértési felelősséget megállapítani nem lehet. Ez számtalan alkotmánybírósági döntés és nemzetközi helyebb döntés már lerögzítette, leszögezte, hogy a békés tüntetőket... És akkor, uraim, szeretném megkérdezni önöktől, hogy annak a kollégának, akinek itt kellett volna állni, az most hol van? Menjünk innen, Imre. Tessék? Menjünk. Menjünk vissza a Kossuth térre. Éreztem a Kossuth tér? Igen. Ez a építkezési terület. Ez építkezési terület. És akkor már még a Momentum is rászállt erre. Szóval ez csúnya. Ahhoz képest, hogy nem fogtak. Ez csak simán zaklatás, arról van szó, mert ezt konkrétan nincs lezárva, nincs jelölve, hogy építési terület, nincs jelölve, hogy elzárt terület. Az, hogy mi bemegyünk egy olyan területre, ahol megnézzük, hogy mi folyik, vagy mi van, semmi jogszabálysértő nincs, de a rendőrségnek nincs illetékessége intézkedni, maximum az építési vállalkozó. Egyébként én megkérdeztem volna tőle, amikor mondtad, hogy nem a seggéből rángatott ki, és erre azt válaszolt, hogy bár úgy lenne, hogy ezt hogy értette, mert... Gyertek! Nem állja meg a helyét. Aha. Nem, megyünk a másik felére. Igen, mert nézzük, a szabályosan van egy kerítés. Ez most arról... Nem, most élőben kiosztom. Nem tudom. De már nem. Hát csak amikor elkezdtem, hogy fent, mert megjelen az emberkék. Az a baj, hogy a díj az mindig rossz tanácsolat, pláne a hírtek. Kicsit gondolk végig, és akkor úgy nem kell először. Tudom, hogy hol van a te. Amúgy van neked, hogy kérjetek egy cigit? Egy élő videó, hogy lakulok egy cigit is igazából. Hát megjelentek. Van, Szofi, dohány van benne, hogyha az jó neked. Nekem én nekem, mert kifogytam teljesen. Az asszony csinálta. Szofi borda. Jelentek majd meg, nézzem. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit innen a Kossuth térről. Ahogy ígértük, mi nem mentünk el. Annak ellenére, hogy szánalmasnak nevezett egy jó per ember, annak ellenére vagyunk olyan szánalmasak, és kitartunk, és nem megyünk el. És itt vannak a Kossuth térjek is, akik csak voltak Kossuth térjek. Mert ki lettek baszva? Én azt gondolom... Még egyszer? Kirekesztettek lettünk. Mert szabad gondolkodásról. Én azt gondolom, hogy
egy bölcs és megfontolt vezető, aki a demokráciai harcol, nem akarja megszabni a saját táborának, hogy hova csatlakozhatnak és hova nem. Azt gondolom, hogy a Gábornak is volt már olyan tüntetése, ahol 30-an voltak körülbelül, sőt olyan is volt, amikor a nagy szombati akciót azért kellett lefújni, mert éppenséggel 13-an voltunk itt a Kokos úttéren, és akkor elmondta élő videóban, hogy hát gyerekek, ha itt lettünk volna legalább 100-an, akkor elmentünk volna, és alagutat blokkoltuk volna. Én azt gondolom, hogy sosem a számokat kell nézni, amikor hányan voltak, hanem azt kell nézni, ki, kiben mekkora hit és mekkora a kitartás. Illetve azt gondolom, hogy ugyanazt az alapvető tiszteletet el kell válni és meg kell adni mindenkinek. Tehát az, hogy elkezdett, hogy jöttek már ilyen kommentek, hogy szerencsétlenek tituláltak, én azt gondolom, hogy nem kevés pénzt, nem kevés energiát öltem bele ebbe a mai napba, és itt van mellettem még mai, most is körülbelül 10 ember, aki szintén nem kevés időt, energiát áldozott bele, és annak ellenére, hogy már szétfagytunk, fázunk, éhesek vagyunk, nem megyünk el, ígéretünk az híven, mi itt fogunk maradni, és itt leszünk holnap is. A Gábor tett egy ígéretet, és én azt hittem, hogy a Gábor tartja magát az ígéreteihez. Azt az ígéretet tette, hogy nem fogja az eseményt blokkolni, gátolni, illetve úgy vártunk el még a szombati napon a Gábortól, ugye most szombaton, hogy még annak ellenére, hogy ő azt állította, hogy engem próbál megvédeni egy nagyon nagy leégéstől, hogy a tudja, hogy együtt fogjuk csinálni a május 11-ét. Én a mai napig annak a híve vagyok, hogy tényleg egy civil összefogás kell produkálni, és nem kell azt nézni, hogy valaki most Kossuth téri, vagy Oktogon közösség, vagy éppenséggel alkotmányos ellenállásos. Már el lehet küldeni mindenkit a francba, lehet mindenkire azt mondani, hogy ilyen vagy olyan, de azt gondolom, hogy nem szabad, de nincs nekünk jogunk, hogy elkezdjük azokat az embereket, akik velünk egy oldalon vannak, elkezdjük őket jelzőkkel illetni. Ez egyébként és nem, igen, nem. És nagyon rosszul esett nekem, bocsánat, hogy mondod, amikor tényleg a tegnap azt olvastam, akkor Gábor többen is megkérték a saját falán, hogy ha már legalább nem tud hozzátenni, akkor ne ártson, és akkor ilyen kommentjött vissza a Gábortól, hogy szerencsétlen senki házi. Én nem gondolom azt, hogy bárkit le kéne szerencsétlenezni. Meg gondolom, hogy ha ő nem lenne, akkor téged még nem ismernének a mai napig sem. Így van, így van. Én azt gondolom, hogy én egy teljesen más utat követek, és attól, hogy ugyanaz a célunk, csak más úton akarunk menni, attól még mondok egy példát. Van a Maros és a Zolt, ez két folyó, mind a kettő a Dunába folyik bele, de egyik folyó sem jobb, mint a másiknál. A Maros az megfontolt, lassú, sokkal hosszabb úton megy, a Zolt sokkal gyorsabb folyású, sokkal hegyeken áttörőbb, és ugyanúgy a Dunába folyik bele, mindenkinek ugyanaz a célja, csak mások a módszerek más útvonalon mennek. Attól nem mondjuk azt, hogy a Maros az egy jobb folyó, mint a Zolt. Aki nem ismeri, azt ajánlom mindenkinek, hogy olvassátok el a Maros és a Zoltnak a legendáját. Én azt gondolom, hogy a Gábor, amit az elmúlt években csinált, az mindenképpen tiszteletre méltó, az is, amit ezután fog csinálni, de azt gondolom, hogy alásni, meg szándékosan véleményt nyilván is lejáratni egy másik, ugyanazon az oldalon lévő harcostársat, vagy aktivistát, az szerintem nem egy korrekt dolog. Mondhat akármit a Gábor holnap, én azt gondolom, hogy a mi szívünkből, lelkünkből tettük, amit tettünk. Riporterként lenne egy kérdésem, kedves Olivier. Igen. A te meglátásod szerint, amit Tuareg alias Szabó Gábor most csinál, az nem hasonlít egy kicsit az ellenzéki széthúzásra? De az a baj, hogy vannak csoportok, akitől teljesen elhatárolódik a Gábor, például az alkotmányos ellenás. Én teljes mértékben megértem, hogy az ő fanatizmusuk is ugye elég ijesztő még számomra is, de azt gondolom, hogy egy oldalon vagyunk, és azt gondolom, hogy ugyanúgy addig, amíg egy oldalon vagyunk, és egy közös célén menetelünk, és az egy közös cél nem más, mint az, hogy Orbán takarodj, addig mi is, tehát nézzük meg, a pártok ugye elkezdtek széthúzni. De ezzel, most a civil szervek ugyanezt kezdik el csinálni. Ez az, hogy a civilekkel is igazából
széthúzza a civileket ő is. És teljes mértékben megérte, mondom a Gábor, én az elmúlt egy héten soha egy rossz szót nem mondtam a Gáborról, mindig is azt mondtam, hogy én tisztelem és szeretem a Gábort, csak én másképp gondolkodom, és ezt az utat ki akarom próbálni. Hát ezt azt látom ennek ellenére, hogy a Gábor konkrétan nagyon csúnyán leolt, nagyon csúnyán pálcát próbált törni fölöttem, amit igazából szíve joga megtenni, de azt gondolom, hogy ma maradjunk az emberi méltóság keretein belül, és ezt most mondom, hogyha olyan jelzőkkel fog olyan jelzőket fog mondani rám a Gábor holnap, akkor ugyanúgy, hogy a vadhajtások ellen, ha lesz szerencsétlen az engem, ugyanúgy akkor a Gábor is feljelentést fogok tenni, mert azt gondolom, hogy az emberi méltóság az mindenkinek jár. Én soha nem mondtam senkire azt, hogy szerencsétlen, soha nem mondtam véleményt bárki fölött is, főleg így nem, úgyhogy ezt el is várom. Az, hogy itt ma 35-50-en voltunk körülbelül, ezt ugyanazt az apátiának köszönhetünk, az ellenzéki pártot tettek az emberek szívében, amit megpróbáltunk ugye kirángatni, megpróbáltunk eldobni egy hógolyót, amiből lehet egy jó kis lavina, de mi mindig hiszünk ebben a lavinában, ezért vagyunk még itt a Kossuth téren, nem pedig a meleg szobában. És mindenki, aki pálcát akar törni holnap fölöttünk, az mai nap folyamán ott ült a kis meleg szobájában, onnan nézte a videót, és kommentekben tök jó ki tudta nyilvánítani a véleményét, de azt gondolom, hogy mi vagyunk itt, mi fázunk jelen pillanatban itt, és az mondjon véleményt, aki amúgy itt volt és kitartott velünk. Úgyhogy mi mindenképpen folytatni fogjuk ezeket a Kossuth térieket, akik itt voltak, körülbelül 8-9 Kossuth téri, azokat a fiat tártkarokkal várja, és nem csak a Kossuth térieket, hanem az alkotmányos ellenállást is, a nem adom a házam mozgalom bárkit, és az a célom, hogy tényleg ezeket az embereket leültetni egy kerek asztalhoz, a civil szervezeteket, és akkor egy civil oldalon lévő nagyon erős összefogást létrehozni. Úgyhogy én nagyon sajnálom, hogy ez így alakult, itt nem egy Kossuth térnek láttam a szomorú arcát, hogy ezt így reagáltok, és azt gondolom, hogy amennyiben a demokráciát hirdetjük és a demokráciáról prédikálunk, akkor azt gondolom, hogy egy ilyen vezetőtől elvárható az, hogy demokratikus alapértékeket tiszteletben tartson. Például az, hogy nem mondunk olyat, hogy aki nincs velem, az ellenem van, nem szabjuk meg, hogy éppenséggel a saját kis csapatom a szabad idejében, vagy a magánéletében mit csinál, vagy mihez adja a nevét, vagy mihez nem. És hogyha már valaki kimegy egy teljesen normális célért, aminek az a cél, hogy Orbánt takarodj, akkor utána nem kell kiközösíteni, nem kell kiírni, hogy akkor felkészültem, hogy majd elválok egy jó pár Kossuth téritől. De ezt mondom, ez Gábornak a kormány ellen, tovább fogunk harcolni az Orbán takarodjért. Úgyhogy igazából itt vagyunk, itt is fogunk maradni, nem adjuk fel, és nem tudom, kommentbe jöttek kérdések, esetleg olyan releváns hozzászólás, és amit mondanom kéne. Annyit, hogy várjál, vedd el a vadhajtásokból egy nulla. Egy a cél, a változás. Annyit még kiegészíteni gyorsan, hogy a Gábor ugye a nagyon megfontolt és a hosszú távú demokratikus választásokban hisz, hogy majd össze fog fogni az ellenzék. Csak akkor szeretnék szólni, hogy már most megjelent és közé is tettem, hogy már most megjelentek olyan cikkek, ahol már konkrétan szétesett az ellenzéki összefogás, ahol nem fog megvalósulni a közös parlament, az önkormányzati választásokra a közös lista. És igazából lehet ebben... Várjál, figyelj, milyen kommentjött. Tuareg csak volt demokrata, már nem az.
Igen, valahol ezt érzem én is, hogy, hogy egyre inkább észre kéne venni, és megjöttek a... még Kossuth térjek, itt van, nézzétek meg, még jöttek hárman. Ők se Kossuth térjek már, most bocsi. Most már ők se Kossuth térjek, mert hogy a Gábor mindenkit kiközösített, mindenkivel kanószát fog járatni, de én azt gondolom, hogy mi civilek vagyunk, és azért vagyunk itt, hogy lépegessünk előfele a rezsimtelen és harcában, és nem lehet várni, tehát az a baj, hogy amit a Gábor elképzelt, az, én nem mondom azt, hogy nem jó, én azt gondolom, hogy mivel most már az a téma az EU-ban, hogy van-e helyünk a Schengenben, vagy nincs, mert Macron beadta azokat a módosításokat, hogy újra kell rajzolni Schengen határát, amiben Magyarország nem tudott bele, ez az első lépés ahhoz, hogy kivezessen Viktor minket az Európai Unióból. Itt várhatunk meg 3 évet választásokig, ugyanúgy el fogják csalni azt a választást is, ugyanúgy akkor is az ellenzéki pártok szét fognak húzni, és ilyen, bocsánat, de nem bízom az ellenzéki pártok összefogásában, amikor színpadon eljátszották az összefogást, és amikor tényleges összefogásra lett volna szükség, és akkor meg mindenki azt mondta, hogy bocsánat, de nem. És aki a pártok összefogásában hisz, az naív. És visszatérek Szél Bernadett, amit kiírt 2 napja a Facebookjára, aki Magyarországon azt hiszi, hogy demokrácia van, az hazudik, Magyarországon igenis egy kibaszott diktatúra van, és aki egy diktatúrát demokratikus választásokkal akar megbuktatni, az nagyon-nagyon naív. És aki még mindig ezeknek az ellenzéki pártok összefogásában akar hinni, az is naív. És nincs 3 évünk. Nincs 3 évünk arra, hogy megverjük a 2022-es... Várjál, azt írta valaki, hogy nem igaz, meg akart óvni a kudarctól, ő vette szárnyai alá ezt a fiatalembert, aki azelőtt egy Kossuth tériek által szervezett tüntetésen sem vett részt, viszont Gábor már az első tüntetésén mellé állt, jól meghálálta. Mivel hálálta meg? Tehát én milyen rosszat tettem a Szabó Gábornak, milyen rosszat tettem a Kossuth tériaknek? Ez volt egy tüntetés, szerveztem meg a mai napot, amire a Gábor konkrétan meg akart védeni, ezáltal az elmúlt egy héten, ahol tudta, blokkolta azt, hogy a rendezvényre Kossuth térek kijöjjenek, valamint megfenyegette a saját Kossuth térekeit, hogy aki kéne a rendezvényre, az már tovább nem lesz Kossuth téri. És ez azt gondolom, hogy nem egy demokratikus vezetőhöz véltó viselkedés, amit azt gondolom, hogy ez nem azt jelenti, hogy engem meg akart volna óvni bármitől. Bocsánat, de elég nagy vagyok ahhoz, hogy megóvjam saját magamat. Elmondta Gábor a véleményét, itt a múlt szombaton én meghallgattam, vitáztunk róla, és úgy váltunk el, hogy nem fogja az eseményemet negatív filmet feltüntetni, nem fogja blokkolni az eseményemet, és utána együtt fogjuk csinálni a május 11-ét. Ennek ellenére hétfő, kedden, szerdán a posztokat olvasra egyre inkább megbotránkoztam. És bocsánat, de mindig visszatérek ahhoz, ott van még a mai napig Gábornak a falán, hogy jön ahhoz a Gábor, hogyha valaki megkérdezi, hogy de Gábor, miért nem fogtok össze? Oké, hogy egy a cél, miért nem próbáljuk ki azt, hogy legyünk itt 500-an, 1000-en, 10000-en a Kossuth téren, miért kell azt mondani, hogy csak a te megoldásod a jó? Erre Gábor leszerencsétlen senkihez zizik egy olyan embert, aki ezt a kérdést feltette. És nem beszélve, aki most itt van velem szemben, és fogja a telefont, ő is egy egyszerű kérdést tett fel a Gábornak. Mi volt ez a kérdés? És milyen választ kaptál rá? Azt hiszem, az volt ez a kérdés, hogy miért kell aláásni a törekvéseidet, meg miért nem mindegy neki, hogy mit csinálsz, legalább teszel valamit, és engedje, hogy csináld. És milyen választ kaptál erre? Az, hogy mi közön van hozzá, ő a Kossuth tériekhez szólt. Erre azt írtam neki vissza, hogy ha a Kossuth tériekhez szólt, akkor miért nyilvánosan tette ezt, mert gondoltam, ha már nyilvánosan tette, akkor én is reagálhatok rá. Magdíről politikai féltékenység a Gábor részéről, de hasonlóan... De politikai féltékenység, bassza meg, hát mindannyian ugyanezért küzdünk, hogy Andrea Kovács írja, hogy Olivier László, te mindent megtettél, Mónika Szimú jól átvágott téged. Politikai függetlenség. Én azt gondolom, és pont erről... Ez nem politikai féltékenység, bassza meg! Ez olyan féltékenység, hogy a Gábor azt hiszi, hogy ő már valaki, és...
kurvára nem akarja, hogy mellette még valaki hasonló szinten legyen. És nem akarom itt most számadatokat nézni, de Gábornak a videóit 5-6 ezeren nézik átlagosan, és a hétfői videó, a pénteki videómtól elkezdve 50-60 ezeren néztek a videót, sőt, csak a mai videót már körülbelül 40 ezer ember nézte meg, és a nagy többségében pozitív kommentek voltak. Várja, azt mondja, te ott pofázol mocskos, obszcén szavakat használva diktatúráról. Itt van diktatúra. Ezt rám mondta. Jó, tehát visszatérve, én azt gondolom, hogy civilek között összefogásra van szükség, és az, aki képes azt mondani, hogy aki, én soha büdös életben... Vagy valaki fizeti, igen, engem is a Soros fizet, gyerekek! Ne vicceljünk hát, már, bassza meg! Én azt gondolom, hogy én soha a büdös életben nem mondanám azt, a fiatalok a tagjairól, hogy gyerekek, ha ti elmentek erre vagy erre a tüntetésre, utána ki vagytok baszva. Igen, az az ember nem lesz a fiadnak a tagja, aki olyan dolgot csinál, amivel a fiad értékrendje nem tud azonosulni. Ilyen az, hogyha elkövetnek egy bűncselekményt, vagy betörnek, lopnak. Várj, ezt hallgass! Molnár Rihárd. Szerintem Tuareg is egy csíra, meg Olivér is. Igazából egy rakat unatkozó... Molnár, várjál! Csak kérlek szépen, te húzz a jóbüdös francba a náci jelleggel. Várjál, de hagyj olvassam végig. Baromi nagy álomvilágban éltek. Mi normális emberek nem megyünk, követünk se egy meleg cigányt, sem egy nyugger szekta tagot. Szuper, akkor Molnár Ricsikert szeretne téged tájékoztatni arról, hogy január-februárban nem szólt semmiről a Yellow Vesszának a tevékenysége, mint a Facebookon meghirdettetek egy eseményt, és az esemény napjelőtt két nappal lemondtátok, majd megint meghirdettétek, majd megint lemondtátok, majd megint meghirdettétek, majd megint lemondtátok, mert rohadtul 6 embernél több, senki nem volt kíváncsi, az nagyon szélsőséges embergyűlöletkeltő megnyilvánulásaitokra, úgyhogy nagyon sajnálom, de kérlek szépen, hogy ennyire rohadtul eleged van egy buzi cigányból, meg egy nyugger zsidóból, akkor légy szíves, húzz annak a Facebook oldalára, akit nagyon-nagyon csipázol, mert itt meg közöd nincs ehhez az egészhez, és akkor meg ott rólkodjál, meg ott kommentelgessél, amit téged érdekel. Ne ezen az oldalon. Nagyon szépen köszönöm. Tisztességes Magyarországon van zsidó is, itt van cigány is, és nem hangsúlyozzuk ki, és van hogy meleg a zsidó, és van meleg is. És van meleg cigány zsidó is. És ahhoz is senkinek semmi köze, ha az éppen meleg. De miért lehet valaki roma, zsidó? Ja, írta a Jenőné Bokor, hogy vagy valaki fizeti, és azt mondta, hogy nem viccelek, Tuaregre gondoltam. Vagy a Tuareget valaki fizeti. Ezek mondtálják? Micsoda? A Bokor, aki elment a Jenőt, annak a felesége mondta, hogy valaki Jenő mondta, itt, hogy ő neki mondta a felesége, hogy Tuareget. Jézusom, ennyit hoztatok? Komolyan? De miért? Hát az Olivér ellen vagy? Mielőtt elment, akkor mondta, hogy a feleségre kell mondta. Szóval igen, mi kitartunk, hiszünk az egészben. Arra kérek minden állampolgártársamat, és titeket is arra kérlek videó, arra kérlek most, hogy soha ne törjetek pálcát senki fölött, valamint akár Fideszre szavazó valaki, akár nem minősítsük egymást, és tényleg, ha nekünk, ha mi elvárjuk a demokráciát, akkor nekünk kell példát mutatni, és arra kérek mindenkit, hogy egymás alapvető emberi méltóságát, az a tisztelethez való alapjogot mindenkinek adjuk meg, és úgy beszéljünk a saját embertársainkról, ahogy mi elvárnánk, hogy velünk beszélgessenek. És azt gondolom, hogy ez az első olyan lépés, amivel bizonyítani tudjuk, hogy a demokráciát akarunk, hogy képesek vagyunk mi is demokratikus értékrend mellett viselkedni. Köszönöm, hogy itt voltok a mai videóban, holnap reggel is mi folytatjuk a pizsi partit, itt a parlamentnél. Köszönjük, hiszünk. Bulizunk. A Kossuth-tériekkel, azaz, várjunk, ex-Kossuth-tériekkel, Olivérrel és a fiatalok a demokráciáért. És arra kérlek meg titeket, hogy holnap a Gábornak a videóját ne osszátok meg. Azért ne osszátok meg ezt a videót, és csak a holnap a videóját mondja, a csaj maradjon inkább csendben.
nem bántani kell egymást, összefogni kell. Hát mi egyáltalán nem bántjuk egymást. Minket bántanak. Azt akartam mondani, hogy azt kérem, hogy csak a hónapi videóját ne osszátok meg a Szabó Gábornak. Azt a videót, annak a videónak a terjedéséhez ne járuljatok hozzá, amelyik egy másik civil szervezet, aki ugyanazon oldalon van, annak a lejáratásáról szól. Minden esetben, amennyiben minden más ilyen videót... A rendőrök még itt állnak, minden más ilyen videót, ami a rezsim ellen szól, a rezsim megmutatásról, azt tényleg kérlek, terjesztetek ti is, meg azt én is terjeszteni fogom ezután is, de azt a videót, ami lejáratásról szól, annak a videónak szerintem most egymás civilek, egymás között nincsenek helye, hogy mi kezdünk egymás fölött pálcát... Várjál! Andrea Töplerné Szaszkó írta, hogy te most úgy törtél a párcát valaki fölött, hogy az illető meg sem tudja védeni magát, szégyeld magad, Olivér. Szabó Gábor az elmúlt egy héten hogyan tört párcát fölöttünk, és hogyan nyilvott véleményt, és Szabó Gábornak a létszeres menjen fel a Facebook oldalára, és nézd meg az utolsó két kommentjét, körülbelül 10 Kossuth térit baszott ki úgy, hogy ők se tudták megvédeni magukat, leszerencsétlen hülyézett másokat nem tudták megvédeni magukat, hogy? Megkelekek, és 500-ig nem tudnak elszámolni, és még szerencsétlenek is. Itt mondja mellettem a Kossuth Téri. Nézzük meg Gábornak az oldalt, és amikor... Most nézzük meg az én oldalamot, az elmúlt egy héten egy rossz szót nem mondtam. Se Gáborról, se senkiről, se, mert ők úgy gondoltam egész a mai napig, és most is úgy gondolom, hogy ők a testvéreink. És az ellenségei lettünk. Ja igen, és mi a parlamentári demokráciának az ellenségei lettünk. Én azt gondolom, hogy én soha negatívat nem mondtam az elmúlt héten pláne senkiről, ezután sem fogok mondani. Gábor lehet, hogy megpróbál lejáratni, de ez őt minősíti, ahogyan hozzáállt a Kossuth térjekhez most, ahogyan kiközösített most körülbelül 10-12 Kossuth térit, meg ahogyan sima civilekhez fordult, akik kérdéssel értek felé. Ez őt minősíti. Én jogos színvel vállalom az elmúlt egy hét kommunikációt. Sziasztok! A faszom!